Látogatóink tudják, hogy útjára indítottunk egy nyereményjátékot, mely adásról adásra, azaz hónapról hónapra ismétlődni fog. Első ilyen nyereményjátékunk sorsolása történik, melyben gyergyói huszárok lesznek a segítségünkre. Kaptunk kölcsön egy huszárcsákot, és a gyergyói huszárok pedig kihúznak egy-egy nevet, történetesen 3-at, mert hiszen 3 nyertese lesz. A nyeremény pedig egy általam dedikált DVD válogatás a legjobb adásainkból, a Vágtas velem legjobb adásaiból. Nézzük, kik lesznek a nyertesek. Parancsolj! Ha szabad, akkor én ebben a sorrendben felolvasnám. Németh Antal, első nyertesünk. Kulisics Rita, a következő nyertes. És a harmadik DVD boldog tulajdonosa, Kvasny Szabina. Az e-mail címek megvannak, elérhetőségek megvannak, értesítjük őket e-mailben, gratulálok a nyerteseknek, köszönjük szépen, hogy velünk játszottak, és jövő hónapban is lesz sorsolás, lesz nyereményjáték. Tartsanak velünk ott is!